Sok szeretettel köszöntünk mindenkit a Communitas rovatunkban. A mai napon Gerencsér Balázssal, a Közigazgatási Jogi Tanszék habilitált egyetemi docensével fogunk beszélgetni. Sok szeretettel köszöntelek, és az első kérdésem, hogy hogyan érkeztél a mai napon, egy hétfői napon beszélgetünk itt, milyenek a hétvégéid, és hogy szokott indulni a hét? Nagyon szépen köszönöm először is a meghívást. Hétfő reggel az ember mindig nehezen ébred, a hétfő reggel az mindig nagyon fáj, de ettől függetlenül a hétfő reggelek általában mindig egy újabb hétnek a nyitányát jelentik, úgyhogy bizakodóan. A hétvége pedig elég sűrű volt, nagyobbik lányomnak az első áldozása volt, nagy vendégjárással, rengeteg örömmel, gyönyörű szép ünnepen vagyunk túl, és akkor ennek az örömével indítom ezt a hetet. Körülbelül 5 évvel ezelőtt ültünk le, amikor a jubileumi tanévünk volt, és akkor is egy rövid videót készítettünk, igaz, akkor főleg a kutatóközpont kapcsán, amiről majd egy kicsit később fogunk beszélgetni. Mindenesetre akkor azt mondtad, hogy az egyetem is olyan, hogy mindig megmutatja a környezetünkben lévő valóságot, azt a teret és időt, amiben élünk és mozgunk. Szerinted most, így nagyjából 5 évvel később, 2024-ben mit mutat az egyetemünk, mit tükröz? Egyrészt ugyanezt. Másrészt pedig egy kicsit többet is. A véleményem szerint a világ sokkal bonyolultabb lett, még akár ebben az 5 éves intervallumban is, ha nézzük. És hatalmas szükség van arra, hogy ne egy virtuális vagy egy elképzelt buborékban éljünk, vagy ne egy kis digitális művilágban, hanem abszolút a valóságban, teljesen két lábbal a földön, és szerintem az egyetemünknek, meg általában a felsőoktatásnak ezt lehet mondani, de hogyha szűken a mi egyetemünket nézzük, akkor a legfontosabb feladatunk, hogy ebben a világban olyan embereket képezzünk, olyan jogászokat képezzünk, akik képesek a valóságot meglátni, helyes ítéletet, helyes értékítéletet hozni, helyes döntéseket hozni, és azokat a keresztény, humanista értékeket megélni, és nem csak elmondani és vallani, hanem tényleg megélni, amelyek az egész egyetemünknek az alapját képezik. Arra még talán egy pici hangsúlyt kell helyezni, hogy az én személyes tapasztalatom az, járva külföldet, sok külföldi konferencián, külföldi szakértőkkel, szakemberekkel való folyamatos együttműködésben, hogy egyre nagyobb értéke van a nem állami, hanem egyház által fenntartott intézményeknek, és kifejezetten nekünk, katolikus egyetemnek, úgyhogy van egy saját identitásunk, ahhoz nagyon szigorúan tartjuk magunkat, benne vagyunk egy katolikus egyetemi hálózatban, ami egy világméretű hálózat, egy óriási lehetőséget ad a kezünkbe, hogy azokat az értékeket, azokat valóban külföldön is tudjuk képviselni, és természetesen itthon is. Ezek az értékek, amiket felsoroltál, ezek olyan értékek voltak, amelyekkel titeket is útra bocsátottak itt az első pár évfolyam hallgatói közül, akik gyakorlatilag meghatározták azt, hogy a karnak milyen lesz a jövője. Ugye Zlinszky professzor úr visszatér az ilyen interjúkba, főleg azoknál, akik itt végeztek nálunk és ismerték még őt. Ezek olyan értékek voltak, amelyek kapcsán azt mondták, hogy na ez lesz az, amivel majd kitűnik valaki, hogy ő pázmányos, vagy ezek az évek során alakultak benned, és úgy gondoltad, hogy ezek azok, amelyek a legfontosabbak, hogy a zászlajára tűzze a pázmány? Ez egy nagyon szép régi emléket idéz bennem, akár még ez a helyszín is, mert ebbe a terembe jöttünk teázni Zlinszky professzorral, meghívott néha egy-egy szemináriumi csoportot, és akkor lehetett vele beszélgetni teljesen kötetlenül. Igazából 3 olyan gondolat jut eszembe, vagy 3 olyan jellemző, amikor az ő neve felmerül. Az egyik az, hogy nagyon alázatos volt. Talán másodéves lehettem, évnyitó a legnagyobb előadónkban, az egyes előadóban, és az évnyitó keretén belül, vagy hát amikor egy rövid szót szólt így a jelenlevő hallgatókhoz, akkor fölhívta a figyelmünket, hogy egyetemünknek csak egy dékánja van, aki összeszedje a csikkeket, úgyhogy legyünk kedvesek, figyeljünk arra, hogy ne szemeteljünk. És ez annyira mélyen ütött bennem, és legfőképpen azért, mert amikor láttam őt közlekedni a folyosón, meg az udvaron, meg bárhol, akkor tényleg szedegette a csikkeket, akkor még más volt a dohányzási kultúra itt az egyetemen, mint most. A másik
jellemzője, ami mindig eszembe jut, ez a bizonyos megkereshetőség, nyitottság. Teljesen transzparens életet élt, bármikor megkereshető volt, egyrészt akár ezekkel a teázásokkal is közel engedte magához a hallgatókat, másrészt pedig bármikor az ajtaján lehetett kopogni. Ez egyik olyan eset, amikor én magam is kopogtam az ajtaján, és a véleményét, tanácsát kértem, az egy egyszerű plakát volt az utcákon, akkor jelent meg a Cosmopolitan újság, és az én erkölcsi rendemet teljesen felborította az akkori plakát sorozat, és rendes 20 évesként akkor éppen minden ellen lázadtam, és többek között az ilyen társadalmi közízlés formáló reklámok ellen is, és akkor betörtem hozzá, és akkor mondtam ezt a felháborodásomat, és mai napig szinte minden szavára emlékszem, hogy hogyan tett rendet az én kusza fejemben, és hogyan magyarázta el, hogy mit jelentenek az értékek, mit jelentenek a szavak mögötti tartalmat, hogyan kell helyesen értelmezni, hogy kozmopolita, hogyan kell értelmezni azt, hogy világpolgár, hogyan kell értelmezni azt, hogy társadalom, és egyáltalán ehhez a mi katolikus, azaz egyetemes értékeink hogyan kapcsolódnak. És ezekkel a pici, apró lépésekkel mindig utat mutatott nekünk. És talán a harmadik kapcsolódási pont, vagy a harmadik érték, amit az Zrinszky professzor nevéhez kapcsolok, az pedig az önazonosság. Zrinszky János mindig ugyanolyan volt, akár professzorként, akár dékánként, tehát felsővezetőként, akár alkotmánybíróként, és később akár egy ilyen karácsonyi ünnepségen nagypapaként is, mindig ugyanolyan arcát láttuk. Soha nem volt különböző, nem volt állarc rajta soha. Ez nagyon vonzó volt. És te mit látsz a mai hallgatókon? Merre tartanak, ha már csak itt szóba került ez a plakát, és az, hogy fejlődik a világ? Egyáltalán mennyire van most meg ez a fajta hallgatói-oktatói kapcsolat, hogy akár egy ilyen témával is, mert ez azért azt is mutatja, hogy nem csak szakmai kérdésekben mehettetek be hozzá, hanem bármilyen egyéb kérdésben is. Szóval, hogy hogyan néz ki ez a mai világban gyakorlatilag 25 évvel később? Uralkodni kell magamon, hogy nagy generális megállapításokat ne tegyek, vagy nyilván csak a saját tapasztalatomat tudom mondani. Én mindig törekszem arra, hogy lehetőleg közvetlenebb kapcsolatba kerüljek a hallgatókkal, tehát hagyjam azt, hogy ha van bármi bánatuk, panaszuk, azt el tudják mondani, ha valami érdekli őket, azt meg tudják kérdezni. Azt is bátran elmondom, hogyha nem tudok rá válaszolni, mert nekem is végesek a kompetenciáim, de akkor is, hogyha meg tudunk erről egy dialógust, egy diskurzust kialakítani, akár közösen a többiekkel. Ezt én szeretem. Aki járt az órámra, az tudja, hogy ha olyan teremben vagyunk, ahol nincsenek lerögzített székek, az első alkalommal, amikor bemegyünk a terembe, körbe rendezzük a székeket, és én szeretem, hogyha egy olyan kapcsolat alakul ki a hallgatók között is, meg köztem és a hallgatók között is, ami egy kollegiális kapcsolat. Tehát szeretem, hogyha ilyen hasonló kerekasztal mellett ülünk, ahol egyenrangú felek vagyunk, tudunk beszélni. Nyilván oktatóként nekem vezetni kell egy órát, nekem el kell mondanom bizonyos anyagokat, de az a legjobb akkor, hogyha közös a dialógus, tehát abban van valami együttműködés. A hallgatók nem változtak az elmúlt 20 évben, hogyha azt nézem, hogy vannak olyan hallgatók, akik mindig érdeklődnek, akikkel nagyon jó dolgozni, akik mindig akarnak tudást felvenni, és valamikor sokkal, de sokkal összetettebb, rendszerezettebb gondolatokat tudnak megfogalmazni, mint amit én valaha tennék. Ez mindig nagy öröm nekem. Nyilván vannak olyanok, akikkel több munka van, akiket meg kell győzni arról, hogy ez egy fontos tantárgy. Közigaz mindig egy olyan érzékeny terület, ami már harmad, negyed éven érkezik el, és általában az emberek sokkal fontosabbnak éreznek más tantárgyakat. De amikor megvilágosodnak, hogy igazából az életük az a közigazgatás keretei között fog történni, akkor is, hogyha jogbölcsészek lesznek, és akkor is, ha polgári jogászok vagy büntető jogászok. Aki ezt belátja, azzal sokkal könnyebb dolgozni, aki pedig nem, azzal nyilván egy kicsit több munka van, és akkor a végére úgy is megérzi, hogy igazából a kép az akkor áll össze, hogyha az államot hozzárakjuk mindenhoz az egyébhez, amit itt megtanultak. Neked honnan jött annól az ötlet, hogy jogász legyél? Nekem versengett a tanári pálya és a jogászi pálya. Azt tudtam, hogy a magyart és a történelmet szeretem a legjobban.
alapvetően a pontjaim lehetővé tették, hogy válasszak felsőoktatási intézmények közül szerencsére. Megindult a katolikus jogászképzés, és igazából ez elég sok mindent eldöntött akkor nekem. És a közigazgatási jog? Ez egy nagy fertőzés. Azt Kirényi professzor oltotta belém az első fertőző vírust, utána pedig Tamás András, hogy a nagyokat mondjam először, és ez kitart, ez egy ilyen szerelemmé nőtt ki. Nagyon szeretek dolgokat rendszerben látni, nagyon szeretek rendszereket építeni, nagyon szeretem, hogyha átlátható, működőképes, akár automata rendszerek jönnek létre. Szeretem a kiszámíthatóságot. Ezek mind-mind olyan jellemzők, amik a jó közigazgatásnak a jellemzői. Így könnyű volt megtalálni ezt a területet. Ezek vezettek oda is, hogy az első adatnapot megszerveztétek, ez az ötlet a te fejedből pattant ki? Ez nemrég volt ez a konferencia. Igen, hát az adatnapnak még van előzménye, mert ugye nálunk működik egy közigazgatási kutatóközpont, ami nem is igazán közigazgatási, hanem alkotmányjogi, közigazgatási, nemzetközi közjogi, Európa jogi, tehát elég széleskörű kutatásokat végzünk. Ez az Ereki István Közjogi Kutatóközpont, ami a karnak a jelenleg legnagyobb kutatási egysége. 31 kutató dolgozik most jelenleg ebben a formációban, ez nem szervezeti egység, tehát inkább ez egy ilyen kutatási keret. Viszont egy olyan jól látható keretet ad most már a közjogi kutatásoknak itt a karon, amelyet most már nemzetközi porondra is tudunk vinni. Tehát egyre több olyan külsős kapcsolatunk van, amellyel akár nemzetközi szervezeteknél, például az Európai Bizottság is mindjárt az adatnap így jön be a képbe, akár az Európa Tanács, vagy más nemzetközi szervezettel most már valódi kapcsolatot tudunk kialakítani. Arról nem beszélve, hogy sikerült az elmúlt évtizedben belekerülni egy globális oktatási jogi nemzetközi hálózatba, ez egy szabad kutatói hálózat, amely gyakorlatilag teljes jogú tagjává fogadott minket. Ez egy óriási lépés, és nagyon szeretnénk, hogyha kialakulna itt a karon egy kifejezetten oktatási joggal foglalkozó iskola. Az adatnap pedig úgy jön, hogy a digitalizáció az egy régi kutatási területünk. Sokszor, sokféleképpen foglalkoztunk digitális közigazgatással, digitális állammal, adattal, adatgazdasággal, adatvagyonnal. Most ez utóbbi témakörök a legforróbb témák az Európai Unióban. Az elmúlt 2-3 évben, és egyébként mai napig tartó folyamat ez, az Európai Unió több rendeletet is elfogadott, illetőleg jelenleg is folyamatban vannak jogalkotások az Európai Unióban, amelyek adatgazdasággal foglalkoznak, digitális szolgáltatásokkal, digitális piaccal. A Magyari Zoltán Elközigazgatástudományi Egyesülettel karöltve, akikkel egyébként már pár évvel ezelőtt csináltunk egy Data Boom nevű vagy elnevezésű konferenciát, szintén adatgazdasággal kapcsolatban. Hát lehet azt mondani, ez egy nyomon követő, egy follow-up konferenciája volt, de azért egy kicsit több ez az adatnap, mert egy visszatérő, évente rendszeresen megrendezett olyan rendezvényt szeretnénk csinálni, amelyben mindenki, aki az adattal, adatgazdasággal, közadatokkal foglalkozik, az egy fórumot kapjon, egymással kialakulhasson, akár az állam, akár a piaci szereplők, akár pedig nemzetközi szereplők között egy kapcsolat. És ezt a fórumot, ezt rögtön az elején az Európai Bizottság is fölkarolta. Az adatgazdasággal és az adattal kapcsolatos jogalkotási folyamatokkal foglalkozó bizottsági főosztálynak az egyik vezető munkatársa vett részt a konferenciánkon. Ez azt jelenti, hogy az Erekit is, az adatnapot is a bizottság fölvette a térképére, és ez egy óriási lépés szerintünk, és nyilván egy vágyakozással nézünk a következő évi adatnap elé. Mit látsz egyébként, hogy a Pázmány jogi kara mennyire van jelen a nemzetközi porondon? Alakul. Nem mondom azt, hogy teljes körű a jelenlétünk, nagyon sok mindenen lehetne javítani, nagyon-nagyon kellene sokkal több olyan pályázat, akár a hazai akadémiai szférából, akár nemzetközi pályázat, ami a különböző tanszékek még aktívabban vesznek részt. Nyilván látható, hogy Magyarországon is ezt mérik, tehát nem csak a saját forrásból megvalósított
rendezvények szükségesek, meg programok, kutatások, együttműködések, hálózatok, hanem olyanok, amik nagyobb összefüggésrendszerben, akár Európai Uniós kapcsolatokat tudnak láthatóvá tenni. Ez egy folyamatos fejlődési út, tehát erre nem mondom azt, hogy már készen vagyunk, megérkeztünk, és azt sem mondom, hogy sehol nem tartunk. Úton vagyunk, és egészen jó úton vagyunk. Sokszor előkerül az a probléma a jogi tanulmányok kapcsán, vagy akár a kutatások kapcsán, hogy sok olyan jogi terület van, ami nagyon nemzeti, tehát hogy egy országhoz kapcsolódó, és nyilván itt esetleg összehasonlításokat lehet végezni, de hogy alapvetően mondjuk az együttműködés, vagy az, hogy akár mondjuk egy külföldi ide jöjjön Magyarországra, és egy teljes jogi képzést elvégezzen, az nem feltétlenül megvalósítható. Az Európai Unió, illetve a digitalizáció az egy olyan platform lehet, ahol jobban lehet akár szintetizálni azt, hogy egyes nemzetek mit gondolnak a jogi területekről, a jogról, arról, hogy egyáltalán az adatokkal mondjuk hogy kell bánni, meg bármi ilyesmi, mert hogy ez nem feltétlenül nemzeti sajátosság. Így van. A digitalizáció az egyik kulcs téma ma. 4. ipari forradalomban élünk, minden erről szól. Alig egy éve jelent meg az első nyilvános szövegalapú algoritmus, mesterséges intelligenciának hívjuk. Ma már az Európai Unió éppen az elmúlt héten egy végleges verzióját publikálta az AI Act-nek, ami a mesterséges intelligenciáról szóló. Majd meglátjuk, hogy mennyire erős tartalommal rendelkező uniós rendelet lesz. A téma tehát adott. Ez meg fogja határozni a mi életünket, meghatározza az értékrendünket is. Katolikus egyetemként nekünk bele kell állni, és ott kell lenni ebben a digitalizációs világban. Ezekkel a témákkal kell foglalkoznunk, és nyilván ez olyan, amit most mindenki ért, és mindenki foglalkozik vele. Nekünk célunk az, hogy ebben a kérdéskörben digitális állam, adatok, mesterséges intelligencia pázmány neve ott legyen az élvonalban. Ez fontos téma, de hát nyilván nem ez az egyetlen téma, ami tud szintetizálni a munkajogtól kezdve a szellemi alkotások jogán át, nemzetközi közjogig, EU jogig. Rengeteg téma van, ami vihető, és élmezőnyben lehetünk. Minden esetre, hogyha jól értem, akkor az adatnap kapcsán akár elképzelhető, hogy ez egy nemzetközi rendezvény lesz hosszú távon. Nekem nagyon nagy vágyam, sőt, az is vágyam, hogy piaci szereplőket is bevonjunk ebbe az adatnapba, ugyanis ez az adatgazdaság ma a leghúzóbb ágazatok közé kezd felnőni nemzetgazdasági szinten. Kicsit költői kép, de azt szokták mondani, hogy a 21. század olaja az adat. Ha ez így van, akkor a gazdaság az adatra fog épülni, legalábbis a gazdaságnak egy nagy szegmense az adatra fog épülni. Tehát ez azt jelenti, hogy a gazdasági szektort is be lehet egy ilyen rendezvénybe vonni. Igen, nekem vágyam az, hogy kinője magát, és egy olyan fórummá tudjunk alakulni, ahol nemzetközi szereplők is vannak, és gazdasági szereplők is jelen vannak. Említetted, hogy voltak olyan professzorok, akik téged beoltottak. Te az elmúlt évek alapján mit látsz? Volt olyan, akit neked sikerült beoltani a közigazgatási joggal kapcsolatban, és egyáltalán ez a digitalizáció, adatfelhasználás esetleg olyan téma, ami sokkal jobban bevonja a fiatal generációt? Nem csak ez a téma, elég sok minden, ami közigazgatással, alkotmányjoggal kapcsolatos téma vonzó a hallgatók számára, vagy legalábbis nagyon jó együtt dolgozni olyan érdeklődő hallgatókkal, akik képesek munkát is belefektetni abba, ami érdekli őket. Az egyik téma a digitalizáció. Van az információs technológiai karunkkal egy közös nagy kutatási projekt, amelybe hallgatókat is, tehát alapképzésen jelenleg is hallgató fiatalokat, illetőleg már végzett hallgatókat bevontunk. Nagyon inspiráló velük dolgozni, nagyon okosak és nagyon sokat tudnak adni a kutatáshoz. Van olyan hallgató, több olyan hallgató is, aki oktatáshoz való joggal foglalkozik, és oktatási jogokkal általában. És egyéb olyan témák, amik akár alkotmányjogi, akár közigazgatásjogi témák többször megjelennek, akár földhasználathoz való jog, vagy bármilyen más olyan kutatás, ami akár egy szakdolgozatban, egy TDK munkában megjelennek, de igen, vonzóak ezek a témák, és nagyon jó a fiatalokkal dolgozni. Az Ereki Kutatóközpontban is egyébként 4 doktorandusz dolgozik jelenleg, és folyamatosan célunk az, hogy bevonjuk az új generációt. Tehát a frissítés, az, hogy szeniorok és juniorok együtt dolgozzanak, ez mindig egy fontos
célkitűzés számunkra. Több területet is említettél, neked most mi a kutatási területed, vagy mi az, amiben nagyon belevetetted magad? Szükségszerű egyáltalán az, hogy kifejezetten egy irány legyen, vagy te jobban szeretsz így egyszerre több mindennel foglalkozni? Beszélgettük kollégáimmal többször, hogy többféle típusú oktató van. Vannak az egytémás kutatók, vannak a sok témás kutatók. Én ez utóbbiak közé tartozom. Én szeretem a témáimat néha váltogatni, és néha visszatérni korábbi témákhoz. Egyrészt frissen tart, másrészt pedig hirtelen felfedezek a különböző témák között kapcsolatokat, és így aztán szinergiák is kialakulhatnak a különböző témák között. Nyilván az alapkutatási témám a kisebbségi jogok voltak, később a nyelvi jogok, nyelvhasználat. Ezt továbbra is megtartottam, de ugye mellé kinőtt egy oktatáshoz való jog kutatási területem, és az oktatás és a kisebbségek, az oktatás és a nyelv, az oktatás és migráció témakör egy olyan, ami különböző kutatási területeknek a határán helyezkedik el, ami nagyon érdekes, manapság ezzel sokat foglalkozom. Talán a leginkább most engem mozgató téma az összehasonlító közigazgatási jog, és az a kérdés, hogy akár az Európai Unió, akár a nemzetközi szervezetek hogyan hatnak egy állam életére. Változott-e például a szuverenitásról alkotott képünk az elmúlt évtizedekben? Hogyan alakította az Európai Unióban létünk az állami működéshez, a szuverenitásunkhoz, a belső struktúráinkhoz viszonyulásunkat? Ez egy olyan kérdéskör, ami szerintem végtelenül izgalmas, és nagyon sokat változott az elmúlt időben. Az egyébként mindig egyértelmű volt számodra, hogy szeretnél majd oktatni egyetemen? Igen. Talán ez a leggyorsabb válaszom. Azt mondtam, hogy tanári pálya is ott lebegett előttem, tehát mindig is volt bennem erre hajlam. Itt az egyetemen a ranglétrát, vagy hát nevezzük ezt a létrát, azt az alsófoktól kezdtem, tehát egy doktoranduszként megbízva hospitáltam szabadon választott tárgynál, ez volt az első oktatási jellegű munkám, és egy szépen lassan, fokozatosan különböző szemináriumtartásokkal, aztán egyszer beugró oktatóként, tudományos segédmunkatársként, és akkor utána szépen lassan előrelépve, aztán tárgyfelelősként, aztán tárgyak felelőseként, aztán különböző idegen nyelvű tárgyak felelőseként, így szépen alakult az oktatási jelenem. Aztán reméljük, ennek lesz jövője is. És szigorú oktató vagy egyébként, szerinted? Hát nem tudom, a szigorúság önmagában érték. Nevezzük úgy, hogy egy kereső oktató vagyok. Én mindig keresem azt, hogy az éppen adott fél év hallgatóival hogyan találom meg a hangot. Rengeteget változott az oktatási stílusom. Nagyon hálás vagyok egyébként, hogy pályám legelejétől, tehát kezdő oktató koromtól kezdve volt alkalmam tanulni nagyoktól, ellesni fogásokat, és ez nem csak szakmai fogás, hanem sokszor pedagógiai fogás. És most az elmúlt pár évben, talán a Covid óta lehet mondani, sokkal inkább felerősödött bennem az, hogy fontosak ezek a pedagógiai értékek, módszerek, eszközök, és ehhez próbálom igazítani az oktatástechnikát is. Kifejlesztettünk a közigazgatási tanszéken az elmúlt jó pár évben új oktatási módszereket. Az anyagi jogi oktatásunkat például a tételes jogi tárgytól egy készségtárgyá alakítottuk át, és módszertant tanítunk, amivel minden jogász bármikor, bárhol dolgozik, tud alkalmazni, és készségszinten, hogyha rendelkezésére áll, akkor bármilyen jogesetet meg tud oldani. Ezt a módszert oktatjuk az anyagi jogi kurzuson, de ugyanilyen módszert oktatunk jogösszehasonlításból is. Tehát én szeretnék egy olyan batyut adni a hallgatók számára, hogyha végzés után kirepülnek a nagybetűs életbe, akkor bárhol, bármikor a rendelkezésükre álljon egy olyan kelléktár, amiben talpon tudnak maradni, és jó jogászként meg tudnak felelni. Te is azok közé, az oktatók közé tartozol, aki nem csak oktatsz és kutatsz, hanem azért úgymond a gyakorlati életből is elég rendesen kivetted a részedet, azért látod, hogy tényleg a nagyvilágban hogy működik a jog. Most ráadásul egy új munkahelyed is van, erről mit lehet tudni? Sok titok nincsen benne, visszaszippantott a Markó utca.
Ezt is Kilényi Géza oltotta belénk, annak idején demonstrátora voltam, és többször mondta, amikor Juhász Albin barátommal vele repültünk kötelékben, annak idején mindig mondta nekünk, hogy mindig kell valami olyasmi munka, ami az elméleti munkát jelenbe hozza és a gyakorlattal összhangba hozza. És ő mindig azt vallotta, hogy egészséges egyensúly kell az elmélet és a gyakorlat között. Tehát soha ne billenjünk el egyik vagy másik irányba teljesen, hanem mindig valami egészséges egyensúly kell. És ezt próbáltam megvalósítani pályám kezdetétől, tehát dolgoztam a kormányzatban, minisztériumi alkalmazott voltam különböző kormányok alatt, dolgoztam a helyi közigazgatásban, a kormányhivatalnak a jogelődjénél, dolgoztam jogtanácsosként, dolgoztam hatósági ügyintézőként, voltam kabinetfőnöke államtitkárnak, voltam osztályvezetője közigazgatási intézménynek, és dolgoztam az elmúlt több mint 15 évben az igazságszolgáltatásban. 10 évig dolgoztam a legfőbb ügyészségen, 3 évig voltam kabinetvezetője is a legfőbb ügyésznek, most pedig idén pedig a kúria elnökének a kabinetjében vagyok tanácsadó, ami nagyon nagy öröm nekem és megtiszteltetés, és nagyon-nagyon nagy élmény azt újra aktaszagot érezni, tehát nem tudom jobban megfogalmazni, ez egy jó dolog. Ügyfélszagot és aktaszagot kell érezni ahhoz, hogy az ember tudja életszerűen oktatni a jogot. Volt azért itt egy kis szünet, ugye az ügyészségtől, amikor eljöttél. Kifejezetten érezted, hogy már így visszahív tényleg ez az egész közeg pont amiatt, mert hogy tartottál egy kis szünetet, eltávolodtál tőle, és akkor utána így nagyobb lendülettel tudtál visszatérni? Így van, így van. Kell ez a hullámzás. Az én habitusomnak, vagy az én világomnak ez a hullámzás, ez része valahol. Kell egy olyan, hogy mindig tudjak többet adni, és mindig magamat is fejlesztve sokkal többet tudjak adni, mint amennyit előtte adtam, ehhez kell egy kicsi változás. És valóban 3 évet csak főállású oktatóként töltöttem, egyéb gyakorlati munka nélkül. Ez nagyon kellett, mert itt a tanszéki munkák, az oktatási programok fejlesztése, amiről az előbb beszéltem, ez ebben az időszakban megvalósulhatott. Éppen most az elmúlt hónapban adtunk le egy nagyszabású összehasonlító közigazgatási jogi könyvet a kiadónak, ami remélhetőleg most már heteken belül meg fog jelenni a polcokon. Ezek mind olyan fejlesztések, amik nem történhettek volna meg, hogyha én máshol is dolgozom. Ezek megvalósultak, és akkor most újra vissza a gyakorlatba egy kicsit kell az arányoknak a helyrehozása. Mire vagy a legbüszkébb az elmúlt évekből? Szakmai szempontból talán az oktatási módszerek fejlesztése. Az nekem egy nagyon nagy kihívás volt, hogy hogyan tudok életet lehelni 2 olyan számomra nagyon fontos, de a hallgatók számára nem mindig egyértelműen lényeges tantárgyba, amit még Tamás András professzor bízott a gondjaimra, és úgy érzem, hogy az elmúlt években ezt sikerült elérni. Ez egy szakmai büszkeség nekem. Magánéletben, ott pedig természetesen a gyermekeimre. Az ő fejlődésük, meg azt látni, hogy hogyan nyílik ki egy elme, és hogyan tud az első lépés megtételétől kezdve eljutni egy olyan szintre, amikor már önálló gondolatai vannak, önállóan tudja azt megfogalmazni, ez egy óriási dolog. Le vagyok nyűgözve a teremtés előtt. Ha már a teremtő, akkor mindenképpen beszéljünk arról, hogy tavaly elindítottunk itt egy közös kis dicsőítést kedd reggelenként. Nyilván ennek jó apropója volt az, hogy a pápa látogatásra készültünk ezekkel az alkalmakkal, és aztán sokat beszélgettünk arról, hogy ezt hogy folytassuk, hogyan legyen, gitáros miséken közösen együtt zenéltünk, és neked nagyon fontos szerepe jut a zenének az életedben. Egyáltalán hogyan alakult ez, hogy a zene egy ilyen központi szerepet kapott, és hát azért nem csak a keresztény könnyű zene az, ami így jelen van, hanem azért neked a rock és bármi egyéb műfaj is ott van az életedben, és szívesen hallgatod, akár űzöd is. Sőt, hát ugye vannak itt oktatók is, akikkel együtt zenéltetek még hajdanán hallgatóként, de hát azért most is volt egy olyan lehetőség, amikor itt közösen zenéltünk.
Szóval, hogy hogyan van ez jelen a te életedben, hogy tudod egyáltalán beépíteni itt a mindennapokba, és azért azt se felejtsük el, vagy mindenképp említsük meg, hogy a Shomenov közösségnek egy nagyon fontos szolgálója vagy, és a zenei szolgálatban meglehetősen kiveszed a szerepedet. Szóval, hogy azért már így is sok mindenről meséltél, hogy mi mindent csinálsz a napjaidban, hogy fér ezt bele? Én gitártanszakon végeztem a zeneiskolában, és volt egy vágyam, hogy konzervatóriumba menjek tovább, viszont a szolfés tanárommal összerúgtam a port, és mai napi hiányokat okozva ott hagytam a szolfést, és emiatt aztán a konzervatóriumi pálya, meg egyáltalán a zenei pálya az elment a sútba. Viszont maga a zene szeretete, az megmaradt. Nyilván a hangszer szeretete is megmaradt, és minden, ami pengetős hangszer, azt én nagyon szeretem. A gimnáziumi időszakban rockzenekarunk volt valóban, Zörejek a pincéből néven, és annak voltam hol gitárosa, hol basszusgitárosa, és akkor ez volt az a fordulópont, ahol megszerettem a basszusgitárt, mint hangszert, és akkor elkezdtem érdeklődni a különböző hangszínek iránt, és akkor amilyen formációban zenéltem, ott mindig valami más hangszer akadt a kezembe. Nagyon rövid ideig még egy profi bandának is, a Greenfields zenekarnak voltam basszusgitárosa, és valóban itt az egyetemen, még hallgató korunkban több több akkori hallgatóval, akik később oktatók lettek, kitaláltuk, hogy az ír népzene és a magyar népzene között mennyi rokonság van, és hogyha az egészet egy kis rockkal, egy kis bluesszal, meg egy kis funkival megfűszerezzük, akkor ez mennyire izgalmas lesz, és akkor létrehoztuk a Kari Land Up nevezetű, ez a gél fekete víz, azaz a Guinness sör megnevezéséből adódó zenekarunkat, és mi egy kéz a kézben repültünk az akkori rockzenekarral, a Légis Akció nevezetű rockbandával, és mindig közösen koncerteztünk, mi voltunk az előzenekar, ők pedig a főzenekar, és akkor ez egy ilyen nagyon jó kis zenei élet volt itt a Karon. Ami nyilván a rockzene, blueszene iránti szerelmem az megmaradt mai napig, de rájöttem, hogy több olyan impulzus is ért, meg több olyan keresztény fesztiválon való zenélésem, aminél rájöttem, hogy igazából zenének akkor van értelme, hogyha az Isten dicséretéről szól. Egyre inkább fejlődik itt most jelen időben ez a bizonyos keresztény könnyűzene, amiről beszéltél. Ebben nagyon nagy szerepe van a pengetős hangszereknek, és itt most nem a gitáros misékről beszélünk, hanem a valódi keresztény könnyűzenéről. Tehát nagy zenekaros és teljesen modern hangvételű, nagyon modern hangzású zenékről, amelyet megpróbálunk itt becsempészni a kari életbe is, aminek egyébként akár egy szaxofon is nyugodtan része lehet, vagy akár bármilyen más hangszer, és igazából minél több hangszer van, és minél nagyobb színpalettán tudjuk dicsérni az Istent, annál jobban lehet vele imádkozni, ugyanis ezek az énekek, ezek arra valók, hogy imádkozzunk velük. Nekem nagyon nagy öröm volt egyébként, 2 fél éven keresztül csináltuk ezt a dicsőítést, és nagyon remélem, hogy a következő időszakban ez újra tud indulni, megkeressük ennek a formáját, ugyanis ez fontos. Nekem nagyon sok lelki vívódást okozott egyébként, hogy ezt most folytassuk, ne folytassuk, hogyan legyen. Kell. Fontos dolog. Ez egy missziós terep. Itt az egyetemen nagyon jó helyen van a kápolnánk, rögtön a főbejáratban. Naponta több száz ember jön, megy. Kinyitjuk az ajtókat, és ott bent az Isten dicsérjük, akkor meg lehet szólítani azokat az embereket is, akik esetleg nem gondolnának arra, hogy csak egy mi atyánkot elmondjanak egy nap, vagy csak annyit mondjanak, hogy köszönöm Uram, hogy ma is élek, meg de szépen süt a nap. Az is ritkaság számomra megy, hogy oktatók és hallgatók együtt zenélnek. Elmondhatjuk, hogy van például egy levelezős hallgatónk, akivel nagyon lelkesen együtt zenélünk. Neked ez bármikor egyébként okozott kérdést vagy problémát, hogy mondjuk milyen az, amikor együtt zenélsz, vagy ott vagy egy olyan helyzetben, ahol mondjuk zenei szolgálatot végzel, és közben ott vannak a hallgatók, akiket meg aztán mondjuk vizsgáztatsz. Szóval, hogy vagy jelen ezekben a szituációkban? Én nagyon meg tudom élni azt, hogy az univerzitás az a hallgatók és oktatók közössége. És teljesen függetlenül attól, hogy éppen ebben az univerzitásban milyen szerepben vagyunk, akár egy vizsgán, akár egy órán, akár egy dicsőítésben, akár egy gitáros misén, akár egy
büfében való beszélgetésben, bárhol, bármikor. Ez egy univerzitás. Milyen tanácsot adnál a hallgatóknak, vagy mivel bocsátanád útra őket? Jön a vizsgai időszak, van akinek ez az utolsó éve itt akár. Mi az, amit üzennél nekik? Az elmúlt hónapokban belém akadt egy szentírási idézet az első Tesszaloniki levélből. Egy szentpáli mondat, amit azóta kitűztem az ajtófélfámra, hogy mindig, amikor arra járok, akkor lássam és emlékeztessen engem minden nap, és ezt jó szívvel ajánlom mindenkinek. Ez egy olyan 3-as tanács, hogy legyetek derűsek, szüntelenül imádkozzatok, és adjatok hálát mindenért. Azt hiszem, hogy ez egy olyan tanács, amit valóban viszonylag egyszerűen meg lehet valósítani. Mondjuk a legyetek derűsek az néha nehéz, de alapvetően talán ha a másik 2-t megtesszük, akkor abból következik az első. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Még az idei tanévben lesz egy interjúnk, reméljük akkor is majd ezt meghallgatjátok, megnézitek. Mindenkinek sok sikert kívánunk a vizsgai időszakhoz. Sziasztok!